Kedves közönség! Sok szeretettel köszöntünk benneteket, és a következőkben a Hobby Kutyasuli bemutatóját láthatjátok. Megbütyköljük. Így jobb lesz? Ennyi a maximum. Most jók leszünk? Így jobb valamivel? Szóval, én mindig nagyon izgulok egy ilyen rendezvény előtt, ezért szeretném egy kicsit feloldani itt a közönséget is, és nekem is kell egy kis bátorság, illetve a kutyásainknak is, ha megengedik, hogy tegeződjünk, tapsoljanak egyet, legyenek oly szívesek. Köszönöm, akkor sziasztok, köszöntünk titeket! A következőkben a bemutatónkat láthatjátok. Szeretném bemutatni a kutyusokat sorban, amíg ők elkezdik az engedelmes húzt. A legszélen Angie-t láthatjátok Mónival, mellette Betty Csinóval, aztán Zorát Kamillával, Jackie Fogival, Zeus Ádámmal, Debrát Lattival, Bellát Viktorral, Alexet Moncsival és Lénát Hannal. Fontos megemlítenünk, hogy a kutyák képzését egészen körökkortól el lehet kezdeni, és öregkorig folyamatosan képezhetőek, tehát soha nincs olyan, hogy túl késő. Mindig motivációs eszközöket használunk a képzéshez. Láthatjátok, hogy jutalomfalat van a gazdik kezében, van ahol labda, illetve szavakkal is folyamatosan dicsérjük a kutyusokat. Fontos, hogy ezt a pozitív megerősítést megkapják a kutyusok, hogy elhiggyék, hogy akarnak velünk dolgozni, és a lehető legjobb aktivitással tegyék azt, jókedvűen és motiváltan. Fontos a figyelem és a szemkontaktus a gazdi és a kutya között. A kutyusok megtanulnak mindannyian egymás mellett dolgozni, hogy ne vonják el egymás figyelmét a gazdiról. Minél magasabb szinten vannak a kutyusok, annál kevesebbre és kisebbre csökken a kommunikáció a gazda és a kutya között, itt már elég a szemkontaktus. Fontos azt is megemlíteni, hogy a pórázok nem feszülnek, tehát mindig arra törekszünk, hogy kizárólag a szavakkal, a motivációs eszközökkel csaljuk a kutyusokat magunkkal, ne pedig a pórázzal rángassuk. Ez csak egy biztonsági eszköz. Amint láthatjuk, most helyben maradást fognak gyakorolni az iskola egyes tanulói, és egyes emberek és gazdik közös póráz nélküli munkáját láthatjátok. Itt már nincsen póráz, tehát még a laza pórás sem. Itt folyamatosan ösztönzük a kutyákat motivációs eszközökkel. Ez nem egy betanult sablon, itt az adott pillanatban kapott utasításokat hajtják végre a kutyusok. Tehát ezt mi nem gyakoroltuk belőle, ezt most rögzítik. Minél magasabb szintre jut a kutyus, annál jobban képes a gazdival való kapcsolat aktív fenntartására. Láthatjuk, hogy közben a többi kutyus helyben maradást csinál, van, aki ültet, van, aki fektet, van, aki állít, és itt is folyamatos a szemkontaktus a gazdi és a kutya között. Ez a legeslegfontosabb. Most pedig tovább haladnak a kutyusok, és láthatjuk, hogy bemennek, ismételten nem zavarják egymást. Tehát végrehajtják a feladatot, csak is kizárólag a gazdira figyelnek. Nyilván rengeteg itt az impulzus, ez most egy hatalmas munka a kutyák és a gazdik számára is. Ugye lovak vannak itt, nyuszik, gyerekek, zajok, és ezekre is tudjuk képezni a kutyusokat. Nagyon sokszor tartunk olyan órákat mi is, amikor zavarjuk a kutyusokat külső behatásokkal. Például biciklivel megyünk a pályán, közben gyakorolnak a kutyusok. Beszoktuk vinni ezt a hangfalat, zenét hallgatunk, tűzi játékot, állathangokat, így is próbáljuk őket immunissá tenni ezekre, és a lehető legjobb kapcsolatot ápolni a gazdival. Úgy tudják a kutyusok, hogyha ezeket teljes mértékű figyelmen kívül tudják hagyni munka közben.
Most pedig láthatunk majd behívásokat 4 kutyustól. Elsőként Bella fogja bemutatni a behívást, kap egy hosszú órát. Fontos, hogy a képzésnél minden tanulás úgy indul, hogy kontroll alatt vannak a kutyusok. Itt a kontroll most a hosszú órát jelenti, a gazdi elsétál a kutyustól és magához hívja. Mi biztosítjuk a kutyusok hosszú órázát, de látjátok, nem kell belenyúlni, mert céltudatosan oda megy a gazdihoz. Beül elé, majd pedig láthoz kéri a gazdi, és visszamennek a helyükre. Csinálja ezt iskolán kívül, de látjátok, milyen szépen fókusz vannak, folyamatosan a gazdiára figyel. Ez már egy elmagasabb szint, itt már nem kell aggódnunk attól, hogy a kutyus elmegy, ezért nincs is rajta hosszú órán. Bizalom van a gazdi és a kutyus között. Most következik Angie, ez egy még magasabb lépcsőfok. Őt már mindenféle segítség nélkül egy szabályos behívással fog magához hívni a gazdi. Láthatjuk, hogy Angie fekszik, folyamatosan figyelemmel tartja a gazdáját, minden külső tényezőt kizárva. Oda szalad a gazda elé, és azt várjuk el tőle, hogy szabályosan így felüljön a gazdi elé, majd pedig láthoz menjen. Köszönjük meg nekik ezt a nagyszerű engedelmes munkát, és most önkéntesekre lenne szükségünk. Szeretnénk kérni 6 darab embert, 6 nem bántanak, jól szocializáltak, szeretnénk egy kis trükkös bemutatót tartani. Gyertek nyugodtan! Még 3 emberre lenne szükségünk. Ugróakadályokat fogunk képezni. Ezeket az akadályokat fogják a gyerekek 2 oldalról tartani, és a kutyusokat áthívják ezen a gazduk. Csino és Zora lesznek az első ugrók. Megkérjük a gyerekeket, hogy majd ugoljanak le. Képezzük ki az akadályt, és a kutyusok megmutatják, hogy mit tudnak. Szuper! Fontos, hogy elegendő helyet hagyjunk az ugró akadályok között, hogy a kutyus elférjen, ha nagy lendülettel is megy. Egyébként ezt nem csak simán fogjuk, hanem alulról tartjuk, hogyha a kutya elakadna benne, akkor lehessen, és nyilván mi is látjuk, hogy a kutyát. Mint említettem, egyébként ez egy nagyon zavaró környezet most a kutyusoknak, de látjátok, még így is szuperül oda megy a gazdihoz. Sajnos órázzal megesik olykor, hogy ne verünk egy akadályt, mert akarva akaratlanul beleakadunk a kutyus lábába, de ilyeneket is szoktunk gyakorolni az iskolában. Van egy akadálypályánk, és ott szoktunk mindig fejleszteni kutyusokat. Kicsit távolabb kérjük az akadályokat, hogy könnyebb legyen ugrani a Csinónak. Elmaradásra kap parancsot. Teszi át sétál a végére, és Csino átugorja mind 3 akadályt. Tapsoljuk meg Csino munkáját, köszönjük szépen, és most pedig Zora következik. És parancsra a kutyus végrehajtja a két feladatot. Megint csak beleakad a órát, megesik ilyesmi. Köszönjük szépen Zorának és Kamillának is ezt a mutatványt. És most még szeretnénk kérni önkénteseket. Tehát aki az előbb nem fér be, maradjatok itt, gyerekes fiú, és mindenki menjünk kicsit közelebb az előtte lévőhöz, jó? Hogy ne tudjanak oldalt kifújni a kutyusok. Na és akkor a feladatot Angie fogja végrehajtani, majd pedig Csino. Angie sor legvégén lefektette Búli, és áll is Búli. És most vissza is Búli. Csino úgy döntött, hogy ő automatán végrehajtja a feladatot, bocsánat, Angie, úgyhogy ő már nagyon izgatott, hogy mehessen és végrehajtassa a gazdi által adott feladatot, ő már tudja, mit kell csinálni, csak jötte kivárni. Tapsoljuk meg Angie! Köszönjük szépen, és jön még egy kicsit, hogy ne menjenek soha az önkénteseink, érkezik Csino. Ő is át fog bújni nekünk ezen a folyosón. Megint féltőleg a helyben maradást, ismétlen azért kell ott lennie mindig valakinek a kutyus mellett. Nagyon sok a külső inger. Fontos, hogy a kutyusokat készen tartjuk, hogyha bármi olyasmi baj lenne.
Újra végén nem tetszett neki annyira a helyzet. Köszönjük szépen Csinónak. Megcsináljuk még egyszer Csinóval ezt a feladatot. Megmutatjuk, hogy tudja ő ezt tenni jobban is. Nagyon izgatott, látjátok? Na már bújik is a kicsit, látjátok? Köszönjük meg nekik a feladatot. Köszönjük az önkénteseknek, és kérném a tulisainkat, hogy hajoljanak meg, és adjuk át a terepet az őrzővédősöknek. Fontos mindenek előtt megemlítenem, hogy a következőkben látott feladatokat csak és kizárólag szakképzett képzőkkel érdemes csinálni, mivel komoly sérülések lehetősége mellett még a rossz képzésből adódó konfliktusok és a fölösleges agresszió is megmutatkozhat egy-egy kutyán, ha nem szakképzett emberekkel végezzük ezeket a feladatokat. Tehát aki ezt látja, ne próbálja ki otthon kiképzőni. Mi most csak egyen mutatjuk be, igen, helyhiányában erre van lehetőség. Viszont elsőként 2 fiatal német típussal tudunk kezdeni, tehát ösztönváltásokra fogjuk helyezni a hangsúlyt. A pályán már láthatjuk Kérát, és érkezik hozzá a Zeus is. Ők az ösztönváltásokat fogják gyakorolni. Fontos az adott ösztönökben való stabilnak. Ennek megalapozódó. Csak ezek megléte után jön a választok rendszerint a képességeket, ahol egészségét, illetve ha égítést akkor védőket. Mivel folyik. 2 ösztönről szól. A védőről, védekező ösztönről. Ezeket is láthatjuk, amit fogadtak. Ilyen körvédő, védekező ösztönöket. Hány ösztön jellemzője pedig, hogy csendben, fókuszáltan ügyeli, megfelelő önzővédőnek köszönjük. Elmos a védekező ösztön, hogy nem hagyja az ebben az ösztönből kivívni. Próbálja elcseszni. Fontos, hogy a fiatal kutyusoknál még ugyanúgy hagyva a kontrollórát, tehát folyamatosan tartatni, a baleset megelőző céljával is, illetve minél jobban teszi a órát, annál jobban szintén vezet a futásban. Az elején, amikor képezik a kutyusokat fiatal korban, ez a cél, hogy minél jobban kijöjjön az ösztön, és minél magasabb szintre jut a kutya, annál jobban kontrollálni tudjuk, hogy mikor van szükségünk, illetve mikor nincs. Fontos egyébként, hogy nagyon jó legyen az ennek és belenyugtathatóak legyenek egyet. Tapsoljuk meg Zeuszt is. Köszönjük szépen nekik ezt a nagyszerű bemutatót, most pedig Csinót várjuk a pályára. Hangjelzéssel jelzi a gazdinak, hogy megtalálta, és fenntartania azt, amíg a gazdi meg nem érkezik. Láthatunk egy kihívást, a kutyának ilyenkor a gazda mellé be kell igazodnia, most kilépheti a segédet a gazdi, és egy szökést fogunk látni. A gazda és a kutya követi egy darabig a segédet, majd kifekteti a kutust a gazdi, és egy szökést látunk, amelyet futás közben a kutyusnak meg kell akadályoznia. Ilyenkor a gazdi egy fogt parancsal utána földi a kutyusát, és fogásra ösztönzi el. Most volt egy reptés, és a kutya visszatámadást is kap, és most felteli a segéd a kutyus. Folyamatosan tartania kell, amíg a gazdi azt mondja, hogy ez volt ismét egy reptés, a kutya is. És most pedig láthatunk egy bekísérést. Ez a vizsgának ugyanúgy része. Leadják az orcsot. Hát, ajaj! Szora, azt hiszem, ezt nem fogja hagyni. Csak kinek kellene még egy ilyen kutya? Tegyük fel a kezeket, aki elfogadna egy ilyen kutyát egy táskalokás alkalmával. Na, azért vagyunk egy pár, jól van? Köszönjük Nórának, hogy semlegesítette ezt a visszavőt, és akkor most következik Angie és Móni.
Messzelős túlsejtő, azt hiszem. Szerintetek? Angie azt hiszem semlegesítette a következő gaztevőnket is, úgyhogy nem kell itt aggódni, hogyha valaki megint fegyverrel, mert Angie lesz a mi kukisunk erre. A pisztolyt el is vették ettől a túlszejtőtől, úgyhogy köszönjük meg Angie-nek. A következő kukus pedig Hajdár lesz. It's right now. És úgy látom, kötözködős kedvében is van. Na hát. Hajdárnak ez a kuta nem tetszik. Azért így módjával igonik mindenki, mert nálunk vannak ilyen kukusok, hogy hogyha valaki nem tudja, hogy hol a helye és fenyeget valakit, akkor mi tudjuk küldeni a kukust. Viszont kizárólag csak parancsra dolgozunk. Tehát, hogy látjátok, hogy a kutyát vissza tudja hívni a segédről bármikor bárki. Tehát ez a kontroll az, amit nem szeretnénk kérni minden kukusnál. Csak is kizárólag parancsra fognak, parancsra eresztenek. Megharaptattál a kutyával, nem vagy normális. Menjél innen el! Menjél! Menjél! És az ilyen támadó mozdulatokra, egyébként erre ezek a kutyák vannak, a támadó mozdulatokra a kutya reagál az harapással. Nyilván ez az engedélye mellett. De a támadó mozdulatokra a kutyusok tréninget adnak, illetve bizonyos mozdulatokat. Ezeket nyilván a segédünk pontosan tudja, mikor és hogyan alkalmazza, a gazda is pontosan tudja, mikor adhatja ki a fogparancsot, mikor kell ezt tennie. És ahogy láthatjátok, vele is hogy ilyesmi történjen, úgyhogy vele tudja fektetni, bármikor ne tudja a segédről. Hozzám! Megszik! Én teszed kezed lábad. Megassza magát a borító emberünk. Nincsen nála szerintem fegyver, az előbb már talán elvették, de azért bizonyosodjunk meg róla. Járnak nem tetszett ez a mozdulat, ugye? Megint támadó mozdulat volt, ezért is reagál így a kutyusokhoz. Tehát amíg a gazdi nem kéri eresztésre, addig ő bizony nem ereszti el azt a kutyusot. Hozzám! Fél tőle gyerekek a gazdi, visszahívja láb mellé. A segédünk megpillan. Hagyod! Gyere! És ismét el akar menekülni ez a Láthatjuk, hogy Hajdár folyamatosan dolgozik, nem hagyja, hogy kiszabaduljon a fogai közül. A kutyus olyan erősen történik meg, és tudja emelni, ennél fogva a segédünk. Forgosan dolgozik a kutyus. Hagyod! Erősen, és ereszt, amikor arra kéri. És most terheli a segély. Ilyenkor a kutya felogatásra vált automatikusan. Hagyod! Köszönjük meg Hajdárnak ezt a nagyszerű munkát. Most pedig nem bántanak a kutyusok, parancsra hajtanak végre mindent. Ahogy láttátok az imént, a kutyusokat bármikor bárkiről le tudjuk hívni. Nem harapnak, nem bántanak, csak arra kérjük őket. Igen, és mindenkitől figyelmet szeretnék kérni, aki ott bent áll. Mindenkitől egy kis figyelmet, önkéntesek figyelmet. Nem teszünk hirtelen mozdulatot, nem kiabálunk, nem futunk el, állunk egy helyben mozdulatlanul, jó? Na, Geralt előtt. A gazdia, egyébként Ágnes, ő is hígépés sportra van képezve. Most át fogja menni a kukus Ágitól, és ő fog vele dolgozni. Váltogat engedelmes és az őrzővédő munkát. Tehát láthatjuk, hogy egy kutyus, hogyha nagyon jól van képezve, le van tisztázva benne, hogy mit szabad,
mit nem, mikor szabad és mikor nem, akkor ilyen képet mutatni Puskás. Tehát láthatjuk, hogy amikor menetelésre kéri Gábor, akkor menetel vele, amikor fekvést kér tőle lefekszik, és csak bizonyos szavakra megy felugatni, bizonyos szavakra foghat, és bizonyos szavakra elveszti. Gerált egyébként Ágival idén a Rottweiler bajnokságon második helyezést ért el, esküszöm és gratulálunk nekik. És ismét láthatunk egy menetelést Gáborban, a tömeget hozzá mozdulatlan, hogyha folyamatosan figyel Gáborra, és úgy is, hogy nem ő a gazdája, tehát hogy ez a nem semmilyen kutyusnál, amikor átlehetővé válik, és minden egyes szavára hallgat az embernek. Nyilván ezt tudni kell, hogy hogyan viszonyuljunk a kutyushoz, legyünk határozottak és következetesek. Ha minden fekete és fehér egy kutyusban, tehát mindenről tudja, hogy szabad, és azt mindig szabad, vagy nem szabad, és azt sosem szabad, akkor viselkedik így. És ismét kivezeti a tömegből Gábor, és most egy parancsal fogást engedélyezett neki. Szeretném megkérdezni az önkénteseket, ijesztő volt egy picit? Picit azért az volt tokon és mindenhol, és bármilyen nemű kutyás kérdéssel nyugodtan forduljatok hozzánk bármikor. További jó szórakozást kívánunk mindenkinek, sziasztok!